Ebben a részben visszarepülünk Amerika nyugati partjára, és újra átéljük azt a kalandot. Los Angelesből indulunk, érintjük San Diegót, majd sorra jönnek a vadregényes nemzeti parkok. Joshua Tree, a halálvölgye, Valley of Fire, Red Rock Canyon, Zion Nemzeti Park, Monument Valley, Arches, és végül egy szelet, Grand Canyon, majd pedig Salt Lake City. Tarts velünk, hogyha kíváncsi vagy, milyen egy igazán ütős amerikai road trip. Hát megérkeztünk végre, és annyira fáradtak vagyunk, hogy most jelenleg még fel se fogtunk, meg még egyelőre örülni sem tudunk, mert azért hosszú volt ez a 12 óra, de azért tudni tudunk, benne van a fenékben vagy 10 000 kilométer, és most még egy jó 2 órás út, 200 kilométer vár ránk innen a Los Angeles-i repülőtérről egészen le a San Diego-i partokhoz. Igen, mert ott foglaltunk szállást, és az a terv, hogy most nem fölfele megyünk, San Francisco felé, hanem most lefele indulunk el, és megnézzük a nemzeti parkokat. A lehető legtöbbet, ami útba esik, és ami belefér természetesen az időnkbe, majd meglátjuk. Na, jó reggelt mindenkinek! Megérkeztünk tegnap este olyan 10 óra körül ide San Diegóba. Csak már olyan fáradtak voltunk, hogy még fel se fogtuk tulajdonképpen, hogy itt vagyunk. Felkeltünk ma olyan 5 órakor, és még mindig csak 8 óra van. Akkor azt mondtam, hogy koszos, akkor ilyen foltokra gondoltam, meg ilyenekre, ahol így konkrétan ki van öntve az üdítő, de hát tegnap már erre nem volt kapacitásunk. Így is 1 órát álltunk sorba. Na, most megtankoltuk az autót is, hogyha esetleg kicserélnék nekünk, akkor utána ne kelljen ezzel se szenvedni, mert ugye teletankkal kell visszaadni. Na, kicserélték az autónkat, nagyon rendesek voltak, mert ki tudtuk választani, hogy melyik autót szeretnénk, és mi kiválasztottuk, amit eredetileg is akartunk, még ott Los Angelesbe, ezt a Nissan Rouge-t, nekünk ez megfelelő, jó a fogyasztása, és egy új autó, úgyhogy ez tökéletes lesz nekünk. Micsoda, miért nem kell? Mert fűszagú. Az a másik, az régebbi is volt, itt nem lehet belátni, hátul se, úgyhogy remélhetőleg nem lesz itt probléma se. És eddig mindig floridai rendszámú autót kaptunk, most viszont tudják, hogy hova fogunk menni, és utah-i rendszámú autót kaptunk. Lelőtték a poént, amit ti még nem tudtatok. Egy kis kitérő után most bejöttünk San Diegónak az óváros részébe, egészen pontosan jelenleg a gázlámpás negyedben állunk, és hogyha esetleg még nem meséltünk volna erről, vagy nem láttátok volna még a 2020-as videónkat, akkor ez arról híres ez a negyed, hogy ezek a lámpák régen, ahol most ezek a fehér gömbök vannak felül, itt gázzal működtek tulajdonképpen, egy ilyen láng égett benne, és hogyha mindjárt elmegyünk arra a másik irányba, akkor meg fogjuk nektek mutatni, hogy a mai napig is van 1-2 lámpa, hogy megtartsák ezt az autentikus érzést, aki ide ebbe a városnegyedbe jön. Nyilván este ez sokkal hangulatosabb lenne, itt az összes hely ilyenkor tele van, hogyha este látogattok el ide. Viszont mi már jártunk itt, több helyen is megtalálható itt a gázlámpás negyedben ez a no vending zone, azaz hát nem lehet árusítani ilyen mindenféle, mondjuk New York-i hordogós kocsiból. Szóval erről szól ez a városrész, hogy tele van jobbnál jobb éttermekkel, bárokkal, természetesen van egy csomó tapas bár is, hiszen itt vagyunk Mexikóhoz nagyon közel, úgyhogy első osztályú különböző rumokat, illetve tapaszokat lehet itt tenni.
És aki olasz ételekre vágyik, annak itt van Kis Itália, ahol az épületek színesek, mint Olaszországban, és csak és kizárólag olasz ételeket lehet enni. Na és nézzétek meg, hogy még olasz tésztákat is lehet venni, meg mindenféle olasz terméket. És már meg is érkeztünk San Diego óvárosába. Először azt lehet itt látni, hogy ilyen régi, déli stílusú házak vannak, és mindenfele, amerre csak elnézünk, éttermek. Meglátta Tamás a szombrérókat, neki mindenképpen kell egy, azt mondta. Rá van írva, hogy Made in Mexico, és amúgy 23 dolcsárba fáj egy ilyen szombréró. Ez az egyik legnagyobb amerikai város itt Kaliforniában, ami a mexikói határhoz a legközelebb van. Na, megérkeztünk erre a részre, ami olyan, mint a skanzen. Itt is ilyen régi stílusú házak vannak mindenfelé, és ott szól a mexikói zene is. Ez az árus pedig mindenféle ilyen mexikói köcsögöt árul, jó drágán. Nézzétek meg, mennyibe kerül. Ez itt például rá van írva, hogy Mexikó, $110. San Diego azért is jó, mert olyan nyugodt, mint egy vidéki kisváros, még azért is jó, mert borzasztó jó a klíma itt. Most is olyan 20 fok van körülbelül, se túl meleg, se túl hideg. Ez meg itt olyan, mint egy ilyen régi vadnyugati faluban egy ilyen szalon, tudjátok, ahova úgy mennek be a kábvajok, hogy így berúgják az ajtót, azt az ilyen szárnyas ajtót. Amúgy egyébként ez az is. És itt pedig az óvárosban minden vasárnap mise van. Ha valakinek amúgy kedve van itt San Diegóban, és ideje körbejárni a város, de nincs kedve sokat sétálni, akkor felhuppanhat egy ilyen hopon-hopov-kuszra. Ez itt olyan srácok, a La Jolla Cove-hoz jöttünk most, mint hogyha egy ilyen természetes állatkertbe léptünk volna bele. Vannak itt pelikánok, kacsák, nem tudom, hattyúk, itt repülnek egyébként fönt a pelikánok, és lent pedig ez a hang, amit hallatok, ezek pedig az oroszlánfókáknak a hangjai, hiszen ez itt a természetes élőhelyük, és itt nagyon jól érzik magukat ebben a gyönyörű, szép napsütéses időben. Már alig vártuk, hogy ide eljöhessünk és zabálhassunk. Na jó, szóval komolyra fordítva a szót, mert nagyon régóta ide visszavágytunk ebbe az In-N-Out burgerbe. Vettünk is magunknak sajtburgert és hamburgert. Így be vannak szépen ide csomagolva. Ezek a sima burgerek itt. Mint a kisbabák, nem? És akkor ez a sajtburger, meg ha jól tudom, akkor ezek közül ez a kettő a sajt, és a többi az pedig sima hamburger, és adtak hozzá egy hatalmas nagy kosár sült krumplit is, mert azt is kértünk. Amúgy tele van az étterem,
és 2 soron folyamatosan sorba állnak az autók az autós kiszolgáláshoz. Mi azért is döntöttünk úgy, hogy nem esszük meg ott, meg bementünk, elhoztuk, és akkor itt szépen megesszük, ez pedig... Gyerünk tovább, akkor Palm Springsbe, az a Joshua Tree Nemzeti Park alatt van. Gyertek be! Mi jut róla eszedbe? Szerintem úgy néz ki, mint egy vallatókamra. Ez nagyon finom, Amalfi Parti, citromból van. Nagyon jó. Itt aludtunk Palm Springsbe, este olyan 9 óra körül érkeztünk meg, és már nagyon korán elaludtunk, olyan 10 óra körül, és 6-kor már föl is keltünk, és elindulunk ma innen egészen Las Vegasig. Most azt nézem, hogy melyik felén fogunk bemenni a Joshua Tree-be, útközben van-e kávé, tudunk-e kávét venni valahol, valami normális minőséget, mert ma egy kis malőr történt. Nem tudtuk elkészíteni a kávénkat a vasalón. És az elmaradhatatlan magyar biztonság. Amúgy viccet félretéve azért akarjuk le ezzel a pokróccal itt a dolgokat, mert nincsen kalaptartó, nincsen amit ide rá tudunk húzni, és folyamatosan belátni ide sajnos. Ez a baj ezekkel a terepjárókkal, hogy nincs megoldva itt ez a dolog. A helye itt van, csak éppenséggel hiányzik innen ez az elhúzható roló, úgyhogy mi ezt így oldottuk meg, így talán 1 fokkal jobb. És egyébként ma is egy ilyen gyilkos hotelba aludtunk, ami itt látható a háttérben. Nem volt vele semmi gond, mert tiszta volt, csak hát annak ellenére, hogy ezek ilyen helyek, mindig szokott lenni vasaló, meg ilyesmi, de most semmi nem volt, és hiába hoztuk el a kotyogós kávéfőzőnket, hát nem tudtuk megcsinálni a kávénkat, úgyhogy most kénytelenek leszünk keresni egy jó kávézót. Ez nehéz lesz, de hát majd megpróbáljuk. Na, megvan a kávénk, itt van. Hát a fejre állni nem fogunk, de legalább az íz megvan. Eks. Ha más nem is. Eks. Na, akkor most megtankoljuk a kocsit, mielőtt bemegyünk a Joshua Nemzeti Parkba. Lássuk, hogy hogy működik. Mármint én csak nektek szeretném elmesélni, hiszen mi már nem először tankolunk itt. Szóval az a lényeg, hogy lehet fizetni prepay módon, azaz először bemész a shopba, kifizeted mondjuk például a kokáért a 12-es kútra a $40, ők aktiválják ezt, természetesen ezt általában inkább készpénzzel szokták csinálni, és akkor megtankolod az autót 40-nél, és akkor, hogyha esetleg kevesebbet tankoltál, akkor visszamész és visszakapod a visszajárót. De mi most kártyával fogunk tankolni. Előfordul egyébként, hogy itt ez a kútoszlop, ahova ugye bedugod a kártyádat, ott ugye kér mondjuk egy irányítószámot, vagy hogyha, mint korábban is, mi már bepötyögtük az amerikai telefonszámunkat, amit korábban rendeltünk, mielőtt ide kijöttünk, de amúgy bármikor tudtok ti is ilyen feltöltőkártyás SIM-kártyát venni, amivel van internetetek is. Szóval beírjátok a telefonszámot, és akkor pár cent per gallon kedvezményt ad nektek a tankolásból. Nekünk most jelenleg ezen a kúton semmit nem kellett beütnünk, de van olyan kút is, ahol esetleg mondjuk irányítószámot kér, vagy csak úgy tudsz a kútoszlopon tankolni, hogyha van az ahhoz tartozó kút hálózathoz tulajdonképpen egy ilyen tagsági kártyád. Na, hivatalosan is megérkeztünk a Nemzeti Park bejáratához, a Joshua Tree Nemzeti Park bejáratához. Meg fogjuk nézni ezeket az itt őshonos fákat és a Nemzeti Parkot.
Ezek a fák egyébként itt az Egyesült Államoknak a délnyugati részén találhatóak meg. Itt Kaliforniában, Nevadában, Arizonában és Mexikónak az északi részén. Megérkeztünk ide a látogatóközpontba, és már meg is vettük a bérletünket, mert több nemzeti parkot is szeretnénk meglátogatni, nem csak ezt, ugye ez az utunknak a célja, a fő célja. Az a lényeg, hogy ez egy ilyen éves bérlet, ahova bemehetsz bármelyik nemzeti parkba, megveszed $80, és tényleg oda mész egy évig, ahova csak akarsz. És ez úgy működik egyébként, hogy rá van írva ide minden hónap, és az adott hónapban, amikor te ezt érvényesíted, a következő év azon hónapáig érvényes, és 2000 nemzeti parkot, vagy ilyen állami parkot lehet vele meglátogatni. Itt vannak az árak, és látjátok, hogy már így eleve megéri, mert csak ide ebbe a parkba $30 kerül a belépő, a Grand Canyonba pedig 40, szóval már így majdnem összejött az a $80. Na, itt vagyunk már a parkba, és amerre csak elnézzünk, mindenhol ilyen fák vannak, de még egyelőre azt a híres Joshua fát még nem láttuk. Ja, és ami nagyon fontos az amerikaiaknak, hogy legyen üzemanyag és étel. Hát ki volt írva mindkettő, hogyha végigmész itt, akkor egyikkel se fogsz találkozni, úgyhogy előre fel kell készülni erre a kettőre. Hát még soha nem láttunk élőbe kolibrit, de most ez is megtörtént. Rászállt erre a piros virágra, és akkor elkezdte így szipolyozni a nyelvével. És utána meg megpihent ott a száraz ágon. Jelenleg most megálltunk itt a Joshua Nemzeti Parkba, ennél a csolla kaktuszkertnél tulajdonképpen. Nézzétek meg, hogy mennyi van belőle. Némelyik virágzik is. Nem mérgező, viszont nagyon fájdalmas, hogyha hozzáérsz, mert azonnal beleáll az ujjadba, bőrödbe. Nagyon érdekes egyébként ez a táj. Egy kilométerrel, 2-vel odébb, még ahogy így jöttünk az úton, egyetlen egy ilyen kaktusz nem volt. És ahogy elkezdtünk így felfele jönni a kocsival, azonnal megjelentek. Így egyik pillanatra a másikra ilyennel lett tele a táj. Marha izgi. Nézd, ez ilyen másfajta kaktusz. Ez ilyen lilás színű. A többi meg fehér. És hogyha így körbenézünk, akkor lehet látni, hogy már nagyon sok ki van száradva. Viszont jönnek az újak is. Nézzétek meg itt, milyen sok ilyen nagyra nőtt Joshua fa van. Így néznek ki, és ez úgy látszik, ez a rész itt nekik nagyon kedvező, azért is tud ilyen nagyra nőni. Most egy picit lejjebb jöttünk az előbbi résznél, itt rengeteg van. Eddig szinte egyet se láttunk ilyen nagyot, csak ilyen kis picikéket. A Joshua fa magyar neve Josué pálmalilium. Ez a faj a jukka nemzetségbe tartozik, valójában ez a legnagyobb jukka a világon. A nevéhez fűződik egy történet is, miszerint telepesek átkeltek a Mojave-sivatagon az 1800-as évek közepén, és a fa alakja arra emlékeztette őket, amikor Joshua imádkozva az ég felé nyújtotta a kezét, úgy érezték, a kinyújtott faágak vezetik őket nyugat felé útjukon a sivatagon át. Kijöttünk a Nemzeti Parkból, jelenleg 29 Palmsban vagyunk, és ez itt egy újabb látogatóközpont itt, ahol el lehet menni WC-re, és el lehet olvasni az érdekességeket. Na, tudod már mennyi idő? Körülbelül még 3 óra. Ó.
gonna steer this boat to safe land. I'll do my best to understand. How does it hurt? Megérkeztünk konkrétan a sivatagnak a közepére, ahol lenne egy tó, de ki van száradva, viszont a nyomai látszanak, mert néhány helyen még ilyen lápos, de amúgy semmi víz már nincs itt. És egyébként rohadtul fúj itt a szél, néhány helyen még így fel is kapja a homokot a forgószél. És még mindig itt vagyunk a sivatagnak a közepén, ahova lecsesztek nekünk egy Buddha szobrot. Nézzük meg közelebbről. Na, itt van mindenféle ajándék a Buddhának, vagy hát éppen olyan dolog, amit magunkkal lehet vinni. Van itt baseball-labda, csoki, apró pénz, cipő, hát mindenféle, amit éppen itt az út szélén találtak a sivatagba. Még lábszárcsont is. Ott jön a vonat, srácok, mint a filmekben. Nagyon jön, előbb még dudált is. Na, hivatalosan is rákanyarodtunk a híres 66-os útra, ami tulajdonképpen a világ leghíresebb országútja, amivel azt a célt akarták elérni, hogy összekösse az országnak a keleti és a nyugati részét. Már az 1920-as években elkezdték építeni, és 2007-re nyilvánították hivatalossá ezt az országutat. És ez az út egészen Chicagótól indul Los Angelesig, a Santa Monica mólóig. És nézzétek meg, hogy ide rittyentettek egy motel kávézót. Nézzük meg közelebbről ezt is, meg az autót is. És ez a hely tulajdonképpen most már csak egy múzeumként működik. Itt vannak a motelszobák. Szerintem menjünk is be az egyikbe, mondjuk ide ebbe. Na gyere! Igen. Szóval az elrendezése az nagyon tipikus, ugye, mint egy amerikai motelnek. És a kosz is megvan. Ez a hely amúgy este tényleg nagyon félelmetes lehet. Biztos, hogy alszanak itt, mert van egy pár pokróc is amúgy bent. Úristen, srácok, most megint jött itt a vonat, 5 mozdony húzza ezt a hatalmas nagy szerelvényt, és hogyha megnézitek ott a távolba, akkor a hajó meg a kamion konténerek, ugye tudjátok, ezek a hatalmas nagy konténerek duplán vannak rajta, úristen, és rohadt hosszú lehet, tehát előbb ami elment, az 3 mozdony húzta, ezt 5. És nem is akármilyen sebességgel. És akkor az út túloldalán pedig itt a postahivatal, természetesen már nem működik, mint egy nagy posta, egy működő posta, viszont postafiók, illetve ilyen postaláda, amiben a képeslapot be tudod dobni, az még itt is van, és azt is rendszeresen ürítik. Itt a sivatag közepén, itt vannak az aktuális árak, a benzin 6,86, a prémium 7 és a dízel is 7. Just like a shooting star turns into dust. All the fighting, all the crying, reality caught up with us. We went head first into the fire until we crashed and burned. No, I wasn't the one, but I gave it all I've got. Na menjünk ide hátra, mert mutatok nektek valamit. Szóval ez itt már nem a 66-os út, hanem ez már itt a Mojave rezervátum. És akkor azért álltunk meg, hogy megmutassuk ezt itt. Ez egy ilyen
vasúti felüljáró, és ez azt a funkciót tölti be, hogyha nagyon esik az eső, akkor itt át tudjon folyni a víz, és így átfolyik az úton, de amikor így átfolyik az úton, akkor ezt az utat lezárják, és itt nem tudnak közlekedni az autók, viszont itt a vasúti forgalom továbbra is zavartalanul tud működni. I'll pick you up in my 59 Ford. We head on down the road until we get bored. Just you and me and the sun and the wind. If the rain should start falling, we'll head on home again. Everybody else can see where we belong. Na, meg is érkeztünk Las Vegasba, mint látjátok, besötétedett. Most már itt a külkerületben vagyunk, hiszen mi nem csak a kaszinók, illetve a éjjel-nappali város miatt jöttünk ide, hanem a természeti látnivalók miatt, illetve a legfontosabb, hogy családlátogatásra is jöttünk, hiszen egyik családtagunk itt él a családjával, úgyhogy őket is meg fogjuk nézni, erről fognak a következő napok szólni. Szóval megérkeztünk a Nemzeti Parknak a területére, ez itt az első megálló, ahol meg lehet venni tulajdonképpen a jegyét az embernek, ami $20 kerül, itt automata működik. Mielőtt bemész, érdemes itt elmenni WC-re, de ez csak a nagyon ínyenceknek ajánlott, mert olyan szag van bent, az ember elhányja magát konkrétan. De hogyha nagyon kell, akkor menjél el inkább. Las Vegas-tól az első pihenőhely az körülbelül olyan 1,5 órás útra van, és most ott fogunk azon az úton majd felmenni az első látnivalóhoz, a Dante kilátójához. Na, mit szólsz, hogy újra itt vagyunk most? Hát nagyon örülök. Még emlékszem, hogy 2020-ban, januárban, amikor itt jártunk, akkor még egy kis Mercivel voltunk, akkor az volt a bérautónk, és így jönnek elő folyamatosan az emlékek. Emlékszem ezen az úton is, ahol most mentünk a Dante kilátójához, ugyanígy mentünk, ugyanígy sütött a nap, és csak akkor az volt a probléma, hogy le volt zárva az út, nem volt kiírva a táblán. Most ki volt írva, most elvileg azt írták, hogy nyitva van, akkor nem volt semmi kiírva, egyáltalán, az se, hogy zárva, az se, hogy nyitva. Úgyhogy én nagyon remélem, hogy végre feljutunk. Viszont volt még egy plusz információ, hogy mély invázió van, úgyhogy feljutni, ha feljutunk, akkor még mindig kérdéses, hogy ki tudunk-e szállni a kocsiból. Szóval, srácok, ez az a pont itt, ahol megálltunk 3 éve, nem tudtunk tovább menni, mert a sorompó rá volt húzva az útra, de most ez az a pillanat, hogy nem bánkódunk úgy, mint múltkor, mikor itt megálltunk, hanem most meg tudjuk mutatni nektek, úgyhogy menjünk. Sajnos le van zárva az út, és nem tudunk felmenni. Szerettük volna megnézni. Na, megérkeztünk végre valahára a Dante kilátójához. Gyertek, nézzük meg, hogy milyen a kilátás a Badwaterre. Hát a kamera az biztos, hogy nem adja vissza ezt a látványt, úristen, nézzétek meg ezt a hatalmas nagy völgyet. Vannak itt ilyen fehér kicsapódások, azok nem hiába, hiszen a Badwater, azért rossz víz, mert sós víz. Ebből nem lehet inni, és még a mai napig is csörgedezik itt a sós víz egyébként, és hogyha oda hátra elnéztek, akkor ott pedig ott vannak a havas hegyek. Ez annyira fantasztikus, mindenképpen, hogyha itt jártok Kalifornia vagy Nevada környékén, akkor ide gyertek el. És akkor most jelenleg az a célunk, hogy a Dante kilátója után itt a Badwater mellett jöjjünk végig, hiszen ott mellette megy egy út, remélem, hogy időbe bele fogunk férni. Gyerünk! Tell me, babe, where are you going? Prairie wind goes on blowing. Na, megérkeztünk a Zabriskie Pointhoz. Itt kell felvonaglani, és onnan fogjuk látni a dűnéket. És miközben itt vonaglunk felfele, addig elmesélem nektek, hogy miért hívják ezt a halál völgyének. Hát azért, mert nyáron olyan szárazság van, hogy hát a 50 fokot is eléri a hőmérséklet, és nincs víz sehol a környéken, csak sós, a Badwater, ahol az imént jártunk,
És elmennek túrázni itt az emberek, nem gondolnak bele abba, hogy vizet kéne magukkal vinni, és nagyon sokan meghaltak túrázás közben. Sitting on the shelf, and I can't recall the last time that I recognized myself. I heard you say. És akkor miről is olyan híres az Zabrinski Point? Hát ezekről a dűnékről itt. Ezek egyébként egy ilyen 5 millió évvel ezelőtt a Furnace Creek nevű tó kiszáradt üledékeiből jött tulajdonképpen létre, jóval azelőtt, mielőtt az egész Death Valley, azaz a halálvölgy megszületett volna. Most is lehet érezni, hogy nagyon erős a napsütés, és sokkal melegebb van, mint Vegasban. Oda kimegyünk, és készítünk egy pár képet. Így lehet oda kimenni, óvatosan. És egyébként fúj a szél, és tényleg ilyen hullámokban jön a forróság. Az ember azt gondolná ezekről a kis dűnékről, hogy ezek ilyen löszből vagy agyagból vannak, ilyen tök finom, morzsalékos, hozzáérsz és szétporlad. Hát rohadtul nem. Ez rohadtul kemény kő, és tényleg 5 millió éves lehet. Szóval itt lehet látni egyébként, most megyünk visszafele fel ide a kilátóhoz. Nézzétek meg, ez egy ilyen szép, morzsalékos az egész, és itt alatta pedig ez egy ilyen kemény, összeállt kő. Egyébként Zabriskie adta a nevét ennek a kilátónak méghozzá azért, mert ő kezdte el itt a boraxot bányászni. Itt tényleg, amiket mutattunk nektek föntről, ezeket a fehér részeket, tényleg van víz, mindjárt meg is fogjuk nektek mutatni, de először nézzétek meg, ahogy belemegyünk egyenesen a tónak a hűlt helyére. Na, ez marha jó volt előbb itt az autóval, hogy végigmentünk a tónak a közepén tulajdonképpen, és most egy újabb látványossághoz értünk, ahol megnézhetjük közelről ezt a marhasós vizet, és itt is be lehet sétálni, és itt meg lehet nézni, hogy ki van csapódva a só, és a felszínen még itt van a sós víznek a maradványa, meg a felszín alatt is itt van még a sós víz. Ott pedig az a tábla jelzi nekünk, hogy az ott a tengerszint tulajdonképpen. Na gyere ki a sóra! Akkor most hivatalosan is ráléptünk a sóra. Érdekes egyébként itt, hogy ráléptünk ide a sóra, teljesen fekete itt alattunk. Ez ilyen illúzió, ilyen érzéki csalódás, mert hogyha arra elnézek, akkor meg rekét a fehértől, szóval nagyon érdekes. Megnyalni azért nem fogom, mert hát na. Hát most az a terv, hogy megyünk visszafele most már Vegasba. Elég későre jár, és hát legalább egy 2,5 órás út vár innen minket a Badwatertől. Úgyhogy gyerünk! Hey, I heard you want to leave this place where we grew up. This old town, just put it all behind. Remember you and I would always find somewhere to hide when we were kids, so we could see and hear the water run. The river's gonna cry when you're gone. Nos, hát kiértünk a parkból, és nagyon megéheztünk, de szerencsére itt volt már egy ilyen nagyobbnak mondható város, és most kipróbáljuk ezt az Arby's nevezetű helyet. Itt is van a cucc. És itt a burgerbe ilyen hússzeletek, vagy hát ilyen szeletekre vágott marhahús van. Finom. Small town, big crowd, and there you were in front of me. Small talk, big thoughts, all we wanted was to escape. Ott a Luxor
Ott aludtunk benne a piramisban még januárban, 2020-ban. Valakit leterítettek ott a rendéber őrei. Mondtam én, hogy elhozlak New Yorkba, megint nézd meg. Sőt, ha akarod, föl is viszlek a tetejére. Valakit szerintem keresnek a rendőrök, folyamatosan itt köröznek a rendőrségi helikopterek. Itt megint jön egy, hogy mindjárt megmutatjuk nektek. Most jelenleg már elhagytuk ugye Las Vegas-t, és egészen pontosan Laughingban, illetve Bullhead Cityben járunk, illetve fogunk járni a Colorado folyó mellett, és ott fogjuk megnézni a Turtle Beach-et. Most már Arizonában vagyunk, azon belül Bullhead Cityben, az ott mögöttem pedig még Nevada. Ez a két város tulajdonképpen azért van, mert itt van a Colorado folyó, a Davis-gát, és ide jönnek az emberek kikapcsolódni. De tulajdonképpen most is a semmi közepén vagyunk. Szóval, hogyha ez a folyó itt nem lenne, akkor valószínűleg itt se lenne semmi sem. Itt Arizonában még a nevadai áraknál is olcsóbb az üzemanyag, főleg ilyen istenháta mögötti helyeken. A dízel az közel 4, a benzin pedig olyan 3,60 körül van, gallonya természetesen. The thing about giving your heart away is hoping love will never die. But life unfolds in the strangest ways. Na, megérkeztünk Arizona és Nevada határához, pontosabban ide a Hoover-gáthoz, de mielőtt megnéznénk, azelőtt elmesélem, hogy biztos észrevettétek, hogy másik autóval közlekedünk most. Ki kellett cserélni sajnos ezt is. Lehet, hogy azért, mert utah-i rendszámunk volt, és eddig mindig a floridaiakkal volt szerencsénk. Ez is egy floridai, úgyhogy reméljük, hogy ezzel is most szerencsénk lesz. Na, meg is érkeztünk. Itt van a gát, itt van a folyó, és elsőre úgy azt tűnik fel, hogy elég alacsony most a vízszint. Annak ellenére, hogy úgy készültek, hogy sokkal magasabb lesz a víz, és ott a túloldalon ezért meg túlfolyók is vannak. És akkor nézzétek meg, hogy hogy néz ki a gát. Ez tulajdonképpen egy ilyen domború, vagy nem is tudom, hogy milyen gátnak nevezzük. A tetején természetesen át lehet menni, és legutóbb, amikor itt voltunk, akkor is felvettük ezeket az érdekes dolgokat, és elmondtuk azt is a videóba, csak egy csomó minden, több mint a fele elveszett. És ilyen érdekesség például az, hogy ehhez a gáthoz, mikor megépítették, több mint 3 millió köbméter betont használtak el, több mint 300 méter hosszúságú, mivel kanyarodik, és több mint 200 méter magas, tehát el tudjátok képzelni, hogy milyen hatalmas nagy víztömeget kell, hogy megtartson ez, ezért helyenként, tehát a legalsó szinten több mint 200 méter vastag ez a gát. Egyébként a gátat körülbelül 5 évig építették, több mint 96 000 ember építette folyamatosan ezt a gátat, és majdnem 100 ember életét vesztette, és akkor itt röppentek fel ezek a állítólagos mendemondák, hogy majdnem ennek a 100 embernek a holttestét a gátba falaszták be. Ti ezt elhiszitek? És egyébként mielőtt bejöttünk ide, egy ellenőrzésen estünk át, megkérdezték, hogy van-e nálunk, mi van. Ellenőrzésen estünk, hát meg bőrdetektoroztak minket. Szóval igen, a Tominak rossz élményei vannak a bőrdetektorról. Hozzáfűzni való? Semmi sem igaz. Szóval mielőtt beléptünk ide, megkérdezték, hogy van-e nálunk lőfegyver, drón, és természetesen semmi nincsen nálunk. Így nyugodtan bejöhettünk ide, és megnézhettük a gátot. Na és hogy miért fontos ez a gát? Hát azért, mert villamos energiát termel, és itt is van mögöttem egy transformátorállomás, az egyik a sok közül, ami ellátja Nevada több városát is villamos energiával, és még folyószabályozási szempontból is nagyon jelentős. Ez a folyó kiapad, akkor az szerintem nagyon nagy fejtörést fog okozni az itt lévőknek, de már láttunk nagyon sok helyen egyébként szélerőművet. Lehet, hogy azzal próbálják majd helyettesíteni a későbbiekben, hogyha arra kerül éppen sor. Illetve láttunk még ilyen naperőművet, hatalmas nagy tükröket
tettek le a sivatagba, hogy ezzel is próbálják azért pótolni az áramszükségleteket. És akkor most hova megyünk? Hát, mivel már elég késő van és borús az idő, a Valley of Fire mára kimarad, de ne csüggedjetek, mert el fogunk oda menni, és meg fogjuk nektek mutatni, majd lehet, hogy holnap, vagy holnap után, amikor tovább indulunk, ma viszont vár ránk a kaszinó. De természetesen oda a kaszinóba titeket nem fogunk magunkkal vinni, viszont hogyha valami történik, valami különlegesség, akkor azt majd elmeséljük úgyis. Eléggé megemelkedtek itt is az élelmiszerárak, úgyhogy gondoltuk, hogy kipróbáljuk ezt a Costco áruházat, ami olyan, mint otthon a Metro, rengeteg dolgot lehet nagy tételbe vásárolni, és hatalmas nagy flakonok, meg mindenfélék vannak az áruházban. Mi most, hogy kijöttünk, elhatároztunk, hogy nem fogunk venni szar dolgokat, tehát ilyen génkezelt dolgokat, csak inkább a biót, vagy ezeket az organikus dolgokat keressük, és itt volt mindenféle jó dolog, például tudtunk venni olasz szalámit, sajtokat, banánt, meg mindenféle ilyen élelmiszert, ami máshol drágább volt. Egyébként ahhoz, hogy ide ebbe az áruházba be tudjál menni, ahhoz kell egy tagsági kártyát kiváltani, ami a sima $60, az executive pedig 120. Év végén a teljes költésedből 2% visszajár, szóval biztos, hogy meg fog térülni neked minden az év végére, amit a tagsági kártyára elköltöttél. Természetesen mi nem vásároltuk meg ezt a kártyát, hanem kaptuk egy napra, hogy kipróbálhassuk az áruházat. Sajnos itt a génmódosított termékek árusítása engedélyezett, nem úgy, mint Európában. És ezért nagyon meg kell válogatni azt, hogy mit veszel a boltba, nagyon meg kell nézni, és sokszor még az, amire organikus van írva, sokszor még az sem felel meg az európai normáknak. Következő nagyon fontos dolog az az alkoholok, hogy itt hogy lehet megvásárolni. Hát a keleti parttal ellentétben itt nem muszáj ahhoz likőrshopba menni, hogy meg tud venni. Itt elég, hogyha bemész egy sima áruházba, egy ABC-be, ott meg tudod venni, de viszont ott is bizonyítanod kell, hogy elmúltál 21 éves. Üdv innen Hendersonból! Szóval itt vagyunk jelenleg a Lake Las Vegasnak a partján, ott van mögöttem a tó, és körülöttem pedig újonnan épülő házak vannak, illetve szállodák. És itt van mögöttem egy ilyen ingatlaniroda is, ahol meg lehet nézni a különböző házakat, még akár élőben is, ott fent. És hát ne felejtsük el, hogy jelenleg is a sivatag közepén vagyunk, szóval ez a tó egy műtó, a Colorado folyó táplálja ezt az egészet. Szóval ez a hely tulajdonképpen egy kis oázis itt a sivatag közepén, ahova eljönnek az emberek kikapcsolódni, lehet golfozni, csónakázni a tavon és biciklizni. És ahogy így jöttünk végig az úton, mindenhova ki volt írva, hogy magánterület. Egyedül csak itt tudtunk félreállni, hogy valamennyire be tudjunk majd sétálni a tóhoz. A többi az mind magánterület volt. Nézd, itt meg lehet nézni, hogy néz ki a háznak a váza. Ez teljesen más, mint Floridában volt. Valóban mások egyébként, mert itt teljes egészében fából csinálják. Ugye Floridában már hurrikánbiztos ablakokat, illetve főfalakat építenek tulajdonképpen körbe. Hurrikánbiztos például, amikor vasbetonból, ilyen nagy beton téglákból építik meg tulajdonképpen a főfalakat, illetve betonalapra építik tulajdonképpen a házat. Egyébként, hogyha nem láttátok még azt a videónkat Floridáról, amikor megnéztünk ilyen demóházakat, illetve bepillantást nyerhettünk tulajdonképpen egy ilyen zárt közösségbe, ilyen lakóparkba, akkor ezt ide kattintva megtehetitek. I was lost without any direction. Had a line so many times, but I needed attention. No matter what I say, no matter my regrets, things still been said and done. Szóval jelenleg itt vagyunk a Lake Med Recreation Arenánál, ez is egy nemzeti park, ahova ugyancsak jó lesz ez az éves bérlet, amit ugye megváltottunk még a Death Valley-nél. Szóval az a lényeg, hogy előbb itt voltak a szelíd motorosok itt a vadnyugaton, pöfögtették a Harley Davidsonokat, azért egyszer én is tökre kipróbálnám, és itt jelenleg, ahogy beléptünk a parkba, ki is van írva, hogy tulajdonképpen amerre tegnap jártunk, a Hoover Davis ennek
a Nemzeti Parknak egy részét képezi, de oda nem kellett belépőt fizetnünk. Szóval tulajdonképpen ez a 4. nemzeti park, ahol járunk, és már réges-rég visszajött ennek a passznak az ára, ennek az éves jogosultságnak, és most még nincs vége. És ennek a lakóparknak itt a bal oldalamon, ennek a lakóparknak a túloldalát néztük meg az előbb. Ugye oda nem kellett belépőt fizetni, de az is már ennek a Lake Mead Recreation Areának, tehát ennek a nemzeti parknak tulajdonképpen a határán fekszik. Több millió évvel ezelőtt ezeket a hegyeket is vulkanikus tevékenységek alakították ki. Ott például lehet is látni a különböző rétegeket. És egyébként nagyon érdekes, mert előbb még a kövek barnák voltak, ilyen sötétbarna színűek, most itt vörösek, és majd ott, hogyha tovább megyünk, akkor ott ilyen szürke színűek lesznek. Let's just see how bad this gets. I'm 30-something now and every... És most megérkeztünk a Valley of Fire-be, azaz a tűz völgyébe. Azért nevezték el így, mert régen, amikor naplemente volt, akkor a távolból úgy látszódott ez a rész, mintha égne, és ezért kapta a Valley of Fire nevet. Szóval miért is álltunk itt meg a Valley of Fire-nél, ezeknél a bungalóknál? Hát azért, mert ugye ez a Valley of Fire egészen 1935 óta tulajdonképpen nemzeti parkként működik, és az akkori emberek, civilek építették ide ezeket az itt megtalálható kövekből, ezeket a kis bungalókat, hogy akik ide kijönnek kempingezni, és itt akarnak éjszakázni, azok viszonylag védett körülmények között tehessék azt meg. Így néz ki egy ilyen kis kabin tulajdonképpen. Van lehetőség természetesen tüzet rakni, hogyha éjszaka lemegy a nap, akkor ugye itt elég csípős hidegek szoktak lenni, főleg télen. De egyébként van egy ajtó, egy ablak, és egy olyan körülbelül 9 négyzetméter helyed. Oda fel akartok ti is menni? Gyertek, akkor menjünk! Természetesen itt a parkban is kellő körültekintéssel kell itt közlekedni, hiszen ugye a vadonban vagyunk, és itt mindenféle kígyó, pók, meg mindenféle vadon élő állat megtalálható, ami annyira nem vicces, hogyha éppen összetalálkozol vele, de bántani őket nem szabad. Innen fentről ilyen fantasztikus a kilátás. Saw you paint a picture of a face, a face that wasn't even close to mine. Na, megálltunk egy pihenőhelynél, és tök jó, hogy minden pihenőhelyen általában vannak WC-k, el lehet menni WC-re, meg vannak kitéve padok, ahova le lehet ülni, egy kicsit pihenni, és gyönyörködni a tájba, ami gyönyörű. I'd give you the world like I promised I would, even though you wouldn't do Na, the és same. ez itt mögöttem, a tűzkanyon. Na, innen lehet igazán látni azt, amiről előbb beszéltem, mint hogyha lángolna az egész. És az előbb még itt az út mellett láttunk hegyi kecskéket is, egy csapatban voltak, és akkor megálltunk őket megnézni. Na, ezért kell itt a Nemzeti Park területén óvatosan menni és figyelni az útra. 10 times. After 9, I still wish you were mine. Haven't ate in 7 days, 'cause I've been up till 6 a.m. Na, és most már megérkeztünk a Red Rock kanyonba. Ide is érvényes a világigazolvány, az a kártya, amit megvettünk még az utunk elején $80, úgyhogy érdemes megvenni, mert tényleg minden parkba be tudtok vele menni.
Ez a kanyon Las Vegas-tól nyugatra található, és érdemes ide is eljönni. Most megmutatjuk, hogy miért. Ez itt a második megálló a Red Rock Canyon körúton tulajdonképpen, és itt is, mint minden nemzeti parkba, a parkolóba természetesen mosdó is megtalálható, mindenféle információk. Ez itt a Red Rock Canyonon belül a Calico Hills tulajdonképpen, és ott lent lehet látni, hogy sokkal fakóbb, ilyen csíkos a kő, illetve a sziklák. Ez azért van, mert azok sokkal régebbiek, míg itt ezek inkább ilyen feketés, illetve élénk vörös, tulajdonképpen ezekről a hegyekről, ezekről a vonulatokról kapta ez az egész kanyon a nevét. Stop for a minute. Stop and breathe for a minute. Don't get over your head. Try to listen instead, won't you? Think for a minute. Who you wanna be for a minute. Don't get over your head. You're like everyone else, aren't you? You could gain from being a bit nicer. Knowing it's talking when to shut your mouth. Ma reggel elhagytuk a kaszinó fővárosát, Las Vegas-t, és északi irányba indultunk tovább a 15-ös autópályán. Keresztül haladtunk Arizonán, borzasztó hihetlen tájon, egyre döglöttebb lett a táj, majd most megérkeztünk Utah államba, és ma is folytatjuk a nemzeti parkos felfedező körútunkat. Többek között meg fogjuk nézni a Zion Nemzeti Parkot, illetve szeretnénk a következő napokban eljutni a Forrest Gump spotokhoz is. Bejöttünk ide rögtön egy ilyen welcome centerbe, és hát érdemes volt bemenni, mert rengeteg információt kaptunk az államról, meg a látnivalókról, ahova mi szeretnénk menni. Kaptunk tippet is, hogy melyik utat válasszuk, mit érdemes megnézni, és ilyen különböző prospektusokat a különböző látnivalókról, úgy izgalmas lesz, és érdemes velünk tartani. Na, mielőtt belépünk a Zion Nemzeti Parkba, megszívjuk a púpunkat. Tankolás után most megérkeztünk ide a Hurrikán fennsíkhoz, ahol hát gyönyörű a táj, mit ne mondjak, és azt olvastuk ott a táblán, hogy ott van mögöttem a Hurrikán fennsík, ahol az 1950-es években tesztelték ezeket a katapult üléseket. Ott a fennsíknak a tetején van egy sín, ahol végig száguldott a gép, a végén pedig, biztos látjátok, ott pedig kilőtte az ülésből az embert. És így tesztelték le. Think that you could fool me, coming home so late at night, with your smoky hair, your dead eye stare, and your bloodshot eyes. And to think that once I never. Akkor ide értünk a Zion Nemzeti Parknak a bejáratához, ahol újra fel kell mutatnunk a szokásos pesszunkat. Egyébként ide 35 dolcsára belépő, és lesz majd egy nemzeti, ilyen történelmi alagút is, amin keresztül fogunk menni. And when I look in your eyes, I know that I will be with you the rest of my life. I will be with you. Onnan lentről indultunk, ide egészen fel a Scenic Route-on. Ezen fogunk végigmenni a parkon keresztül. Most sajnos nincs annyi időnk, hogy mindenhova feltúrázzunk. Tanulmányozzuk a prospektust, amit kaptunk, és úgy láttuk, hogy a hegyi oroszlánnal és a tarantulával reméljük, hogy nem fogunk most találkozni, mert ezek a veszélyesebb állatok itt a parkban. Haladjunk akkor tovább, végig ezen az úton. Show you the time of your life. I wanna figure out what it takes to give you everything you desire. I wanna lay beneath the stars with you in the back of my truck. I guess that this is what they call love. Baby, you've been driving me crazy. Srácok, és akkor elhagytuk a Zion Nemzeti Parkot, és most irányba vettük Lake Powell-t és Pést,
ami tulajdonképpen az északi része, az északi tulajdonképpen vonulata a Grand Canyonnak. Oda tartunk most, és valószínűleg csak holnap fogjuk elérni a Bryce Canyont, hiszen teszünk egy ilyen hatalmas nagy kört itt a nemzeti parkokban. És jelenleg itt, ahol megálltunk az út szélén, hogyha oda benéztek, akkor láthatjátok a bölényeket, szépen ott legelésznek, és nagyon jól érzik magukat ezeken a füves dombokon. És most végre meg tudjuk nektek mutatni, hogy miért olyan jók ezek a trákkok itt Amerikában. Hát elsősorban ugye biztonságosak, az itt fontos, mert az emberek nagy része nem tud vezetni. A második meg, hogy nem kell itt bajlódni, csak egyszerűen, hogyha van ilyen szalmabábod, vagy valamit, rádobod a platóra, és már mész is tovább. És most erről fogunk csinálni egy pár fotót, hát nagyon jól néz ki, ilyen kis öreg autó. I wanna lay beneath the stars with you in the back of my truck. I guess that this is what they call love. Baby, you've been driving me crazy for so long now. És akkor útban Pécs felé, Kénebben egy ilyen kis településen vagyunk, ahol rengeteg hotel van, és innen indulnak tulajdonképpen az emberek túrázni itt a közeli kanyonokba. Jelenleg itt az elágazásnál azon tanakodtunk, hogy az északi vagy a déli részen menjünk-e Pécs irányába, illetve a Lake Powellhez, és úgy döntöttünk, hogy a déli részen, a hosszabb részen fogunk most menni, hiszen a Google szerint ott sokkal több a látnivaló. Ugye itt nekünk, hogyha az északi részen kellene mennünk, tulajdonképpen azt is írta először a Google, hogy kanyarodjunk itt balra, a Lake Powell fele, de viszont mi egyenesen fogunk a Grand Canyon irányába menni, és alulról a Horseshoe Bend irányából fogjuk a Lake Powell-t megközelíteni. Gyerünk! Someplace new. Don't care where, as long as I have you. Baby, you've been driving me crazy. Végigjöttünk a 89-es úton, ugye beléptünk a Zion Nemzeti Parkba, akkor egy órával előrébb voltunk, aztán mentünk tovább, és szintén Utah államba változott az idő, ugyanis egy órát veszítettünk az időnkből. Aztán rátértünk a 89-es A útra, átléptünk Arizonába, és újra egy órával előrébb lettünk, és ez alatt a kis út alatt kétszer változott az idő. Egyszer oda, egyszer vissza, és mivel Arizonában leszünk most a továbbiakban is, így veszíteni fogunk most sajnos az időnkből, és jelenleg most a Jacob Lake-nél vagyunk, ahol eléggé megváltozott a táj, ugyanis itt látjátok, hogy erdő van, eddig előtte minden olyan kopár volt. És ahogy most itt tovább fogunk menni, itt fog elágazni kétfelé majd az út. Az északi része a Grand Canyonnak sajnos le van zárva, de mi amúgy sem arra akartunk menni, hanem a Lake Powell irányába. A buzz on and my favorite song is playing in a Broadway bar. Then you walk in and you're all alone, the hottest in the room by far. And you look up and our eyes lock and my heart falls straight out of my chest, baby. Egy újabb Scenic Route-on fogunk keresztül menni. Nézzétek meg a távolban, hogy milyen csodálatosan néznek ki azok a vörös sziklák ott, és ott pedig egy nyíregyenes út van, szintén a 89-es, amin eddig is mentünk, az vezet egészen Page-ig. Srácok, és akkor most belépünk a Navajo Recreation Area-ba, ebbe a rezervátumba tulajdonképpen. Itt, hogyha térképen kéne megmutatnom, akkor egészen pontosan itt vagyunk a határon, és mindjárt ki fogunk menni a Colorado folyó fölé. Flagstaff az egy nagyobb város, az itt van lent például, és mi pont itt vagyunk egészen pontosan északra tőle, megkerüljük ezeket a hatalmas nagy vonulatokat ott, és visszakanyarodunk, hiszen Page abba az irányba van. De előtte gyertek, nézzük meg ezt a hidat. Szóval itt vagyunk ezen a hídon most jelenleg, ami ugyancsak a Colorado folyó felett ível át, viszont az érdekesség itt az, hogy egyszerűen itt a Colorado folyó fölött ezt a Navajo hidat lehet lefotózni ezzel a gyönyörű szép háttérrel, és alul itt folyik a folyó, ami kiválta ezt a hatalmas nagy szurdokot tulajdonképpen.
Ez a Navajo híd egyébként 140 méterre magasodik itt a Colorado folyó fölé, és egészen pontosan 300 méter hosszú. Let me kiss it till you lie down. For the rest of our lives, yes, you and me were meant to be. For the rest of our lives, drop your guard and take a ride with me. Szerintem gyönyörű a kilátás. Well, the sun's up. You Aludtunk Pécsbe, egy hotelbe, hogy innen folytassuk tovább az utunkat, majd frissen és kipihenten. Meg fogjuk nézni először, mielőtt tovább indulunk itt a Grand Canyont, meg a környékén egy pár dolgot. Többek között ezt itt mögöttem, ami a Grand Canyon duzzasztó gát a Colorado folyón, és amit visszaduzzaszt, az pedig a Lake Powell. Egyébként itt már 2020-ban is jártunk, most azért igyekszünk olyan helyekre menni, amiken még nem jártunk 2020-ba, úgyhogy ezért igyekszünk tovább, és nagyon hosszú út áll előttünk ma, olyan 9 órás út. Nem tudjuk, hogy ezt hogy fogjuk majd kivitelezni, de majd igyekszünk, és minél többet is szeretnénk látni, ezért biztos, hogy több helyen is meg fogunk állni. I don't know what I'd do without you. You make me smile. What is it that you do? Kijöttünk ide erre a kilátóra, onnan rálátni a gátra, meg a folyóra. Ma elmarad a horsóbent. Egyik az, hogy nagyon sokan vannak, a másik pedig, hogy már legutóbb láttuk. Csodálatos volt, fantasztikus, meg minden, de mi haladunk tovább. Várnak még ránk új élmények. When we were younger, we used to sit on the grass among the flowers. We just let the days pass by. People would tell us to get. És most újra megérkeztünk Utah államba, és a Monument Valley-t fogjuk megnézni. Nézzétek meg, hogy milyen bájatok vannak itt a homokba. Valamilyen kígyó, vagy valami állat áshatta ki magának, úgyhogy az ilyen lyukaknál azért érdemes egy kicsit óvatosabb lenni és figyelni rájuk. Szóval ez a Monument Valley itt a Colorado fennsíkon helyezkedik el, és látjátok, hogy ilyen hatalmas hegyek magasodnak ki ott a távolban, amik akár a 300 métert is elérhetik. És egyébként még a western filmekből is nagyon jól ismert ez a hely, nagyon jellegzetes, és itt vagyunk most jelenleg Arizona, Colorado és Új-Mexikó határában. És akkor most haladjunk tovább a 163-as úton a John Ford Pointhoz. Ez egy nagyon jellegzetes spot egyébként. Méghozzá azért, mert a szikla szélén ott állt a cowboy lóháton, és rálátott ezekre a gyönyörű szép égbe magasodó sziklákra. Egy picit letértünk az útról, arról a bizonyos 163-as útról, ami tulajdonképpen a Monument Valley-n keresztül halad, azért, hogy itt a John Ford Pointot meg tudjuk nézni, illetve nektek is meg tudjuk mutatni, hiszen ez a hatalmas nagy hegyvonulat itt a John Ford Point, és ott a szélén, látjátok? Ott a szélén állt az a bizonyos cowboy a lóháton, és nézett le erre a gyönyörű szép tájra. És hogyha már itt megálltunk, akkor nézzétek meg ezt a másik hegyet is, ez meg nekem úgy tűnik, hogy olyan formája van, mint egy halászsapkának. Vagyunk még a Nemzeti Parkban, mögöttem van a Monument Valley, csodáljuk a tájat, fantasztikus, és nagyon jó idő van vagy 25 fok. Nem sokára viszont tovább indulunk abba az irányba, az Arches Nemzeti Park felé. Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it. Na és ez az a hely itt a Nemzeti Parkban, ahol felvették azt a bizonyos jelenetet, amikor a Forrest Gump végigfutott itt a Monument Valley-től,
egészen ide felfelé, ezen az úton, és többen is csatlakoztak hozzá, szóval ez itt az a helyszín. És akkor most a Tomi is fog egy kicsit itt futni. Igaz? Cowboys and Indians spun round and round in the rain days. Rustle them big longhorns all across the Badlands, and we slept under open skies, stars reflecting in our eyes, while Bill and Tiger Lily holding hands. Cowboys and Indians. So I called you up on the telephone. You sounded glad, but a bit surprised, or so I reckon, judging from your Most elég kietlen útra értünk. Itt az Isteneknek a völgyébe jövünk le. Korábban láthattátok, hogy itt egy ilyen vizesebb területen jöttünk át. Ott egyébként, ha esik az eső, akkor egy ilyen időszakos folyó, illetve patak folyik. Most hála Istennek jó rég nem esett, hiszen át tudtunk jönni rajta, hogyha esett volna, akkor most ide az Istenek völgyéhez nem tudnánk feljönni. Hát srácok, ilyen vörös homokos, murvás úton kellett egészen idáig jönnünk, de úgy látom, hogy megérte. Nézzétek meg, ez itt az Istenek völgye, ezekkel az égbe magasodó kis hegyecskékkel. És hát elég sokan járnak ide kikempingezni, ilyen hatalmas nagy lakóautókkal. Sokan nem elég, hogy még ilyen nagy döggel jönnek, még utána vontatnak egy kis autót, ami lehet egy jeep is akár. Indians spin round and round in a rain dance. Rustle them big longhorns all across the Badlands, and we sleep under open skies, stars reflecting in our eyes, while Bill and Tiger Lily holding. Na, megérkeztünk az Archies Nemzeti Parkba, ami arról híres, hogy itt több mint 2000 darab ilyen természet által kialakított boltíves kőzet található, és ezeket fogjuk megnézni, hát nem mindet, de azért néhányat meg fogunk nézni a 2000 darab között. It's been 4 weeks since you called, and I've been waiting here for you all along. I've been waiting here for you all along. És akkor ide is értünk az Archie Nemzeti Parkba, mint látjátok, egy nagyon hosszú út után értünk ide, sajnos már a nap is megy lefele, buktunk is egy órát, ahogy az előző videóban említettük, de most következzen a park. I hope it's not too late. I want you back here with me. És akkor ide is értünk az első nagyon fontos látványossághoz, az egyensúlyozó kőhöz. Tök érdekes, hogy éppen, hogy egy pici ponton érintkezik az alatta levő sziklával, tulajdonképpen ez a hatalmas nagy kőtömb vagy sziklatömb ott felül. Nagyon izgalmas ez is, és ezt is, mint az összes többi ilyen boltíves, illetve ilyen érdekes, mint a Monument Valley tulajdonképpen, ilyen sziklatömböket az erózió alakította tulajdonképpen ki, a szél, ami természetesen most is fúj, ugye a homok, és így koptatta folyamatosan le ezeket a köveket, és így alakultak ki, illetve hát ugye van az erózió is, amikor így egyszerűen csak fogja magát és leomlik. Látjátok ott hátul azokat a kúpokat? Na hát, abból lesznek az árcsik. És ez pedig itt mögöttem az édenkert, hiszen a rengeteg kopár szikra között itt van egy kis zöld felület. I've been sinking like a stone, Carolina, take me home. Nothing's ever really broken, I won't let you go. 'Cause I'm finding my way right back to you. I'll find my way back to you. I see a river floating its way
out to the sea. I can remember carving our names onto that tree. And just wanna see you. Tovább indultunk Móból, a hatalmas nagy hegyeken és pusztaságon keresztül. Körülbelül félúton járunk Mob és Salt Lake City között, és figyelmesek lettünk egy hatalmas nagy, ilyen baromi hosszú vasúti szerelvényre. Láttuk, hogy az összes vagon tele van szénnel pakolva, és kielőztük a szerelvényt tulajdonképpen, és meg akartuk nektek mutatni, 3 mozdony ezzel a sebességgel húzza ezt a hatalmas nagy szerelvényt, és mindjárt ide ér a következő 3 mozdony, ami tulajdonképpen tolja középen, hiszen a szerelvénynek a legvégén még egy mozdony tolja, tehát összesen 7 szerelvény mozgatja vonatot tulajdonképpen, ami fúra van pakolva, és ott jönnek a középső mozdonyok, és ezek is max energiával mennek. Fantasztikus látni egy ilyet, soha nem láttam meg. Körülbelül 10-12 perce állunk itt, hogy elhaladt mellettünk az első 3 szerelvény, illetve mozdony, és itt a legvége ennek a hatalmas nagy vonatnak tulajdonképpen. Ez az utolsó, ez a 7. És akkor most gyerünk tovább Salt Lake Citybe. Most már nagyon közel vagyunk tényleg Salt Lake Cityhez. Most megálltunk egy kicsit vásárolni egy outletba. Jó áron vannak itt a dolgok, tudjátok, ezek amik amerikai dolgok. Mert mi van, nem csukódik be? ezt a szart. Közben ő itt szenved, már harmadszorra nyílt ki. Szóval ott tartottam, hogy itt elég jó áron vannak ezek az amerikai márkák, úgyhogy ezért álltunk meg, hogy körülnézzünk. Magyar security. Látjátok? Le van takarva. Going back to my old hometown, picking up the years I leave behind. Getting in my car, I drive as memories fly by. Na most már tényleg megérkeztünk Utah fővárosába. Ez a város egyébként nem egy olyan turistaváros, és hegyek veszik körül, illetve nyugatról pedig a tó határolja ugye a Salt Lake, amiről a nevét kapta. Utah, az indiánok nevezték el így, azt jelenti, hogy a hegyek népe, és hát nem véletlenül van ez. Jelenleg most itt vagyunk a Temple Square-en, sajnos csak a kertnek egy része látogatható jelenleg, hiszen itt hátul felújítás, illetve építkezés zajlik, de a kíváncsi szemeknek hagytak a hatalmas nagy szürke falon plexi ablakokat, ahol betekintést nyerhetnek az ide látogatók az építkezés folyamataiba. Egyébként itt ebben a templomkertben összesen 6 darab templom található, tele van virágos kertekkel, mint láthatjátok, illetve egy csomó szökőkúttal is. Hogyha valakinek sok ideje van, akkor akár 1-2 napot is eltölthet itt az egész parknak a felfedezésével, természetesen akkor, amikor nincsen ugye itt felújítás, és az egész hatalmas nagy park tulajdonképpen a templomokkal, meg minden együtt itt bejárható. Na és akkor most nézzük meg a városnak a szívét, a City Creek-et, gyertek! Szóval ide szeretnek jönni a városlakók, itt van bevásárlási lehetőség, könyvtár a közelben, meg lakóépületek, éttermek, meg mindenféle, ami egy városlakónak kell. Egyébként érdekesség még, hogy a utahi emberek nem nagyon mozdulnak ki az államból, hiszen itt van nekik mindenre lehetőségük, el tudnak menni síelni, túrázni, ugye bevásárolni, kirándulni, úgyhogy tényleg nem kell neki sehova sem menni, hogy jól érezzék magukat. Ez a város más amerikai városokhoz képest nagyon szegényes tömegközlekedés terén, ugyanis vagy rollival járnak az emberek, vagy busszal, vagy pedig villamosra tudnak pattanni. De viszont van itt egy érdekesség, amit most megmutatunk. Ahogy egyébként itt sétálunk a városban, mert ugye sétálunk, és arra lettünk figyelmesek, hogy ilyen gyönyörű, szép tisztaság van, és ilyen szép rendezett parkok vannak nagyon sok helyen itt a belvárosban. Ami még feltűnt nekünk, az az, hogy egy blokk, egy háztömnyi, az nagyon hosszú, szóval körülbelül egy ilyen 20 percig tart, 1 vagy 2 háztömnyit, attól függően, hogy mennyire hosszúak azok a részek, ahova ráépítették a telekre a házakat. Nagyon hosszú, szóval mindenképpen, hogyha ti is idejöttök, ne adj Isten, akkor béreljetek egy ilyen Lime-ot, vagy ilyen helyi rollert. És akkor itt lenne a Gateway tulajdonképpen,
a Union Pacificnek egy hatalmas nagy raktárépülete, ami a vasúti közlekedés aranykorára emlékezteti az ide látogatókat. A vasútállomás egyébként jóval hátrébb található meg, és ez az épület amerikai mértékkel elég régen, 1909-ben épült, és nagyon csicsás belülről. Sajnos most bemenni a felújítás miatt nem tudunk, de el tudjátok képzelni, hogy mennyire fényűző lehetett, hogyha kívülről is ilyen szépen megcsinálták ezt az épületet. We were undiscovered, didn't care for one another, you and I. Na, hova hoztalak? És akkor feljöttünk most ide a hegyre, hogy megnézzük a Kapitoliumot, mert hiszen Utahnak a fővárosa Salt Lake City, és egy főváros, egy állam fővárosa nem létezhet Kapitolium nélkül. Egyébként ez is olyan Kapitolium, mint az összes többi, talán nem olyan csicsás, mint a washingtoni, ahol mi már jártunk egyébként a tavalyi évben. Ha nem láttátok, akkor kattintsatok ide. Szóval lehet itt a parkban játszani a kutyával, mint például ott. Lehet fotózkodni is, természetesen. Amúgy, ha ide feljöttök, ugye ez itt viszonylag a városnak a tetején helyezkedik el, de sajnos nincs jó kilátás a városra, hogyha mindenképp a városra szeretnétek egy kilátót, ahol esetleg cseszes neki, azaz. Szóval ez a lényeg, hogyha a városra szeretnétek rálátni, akkor még feljebb kell mászni a hegyen kocsival. Van egy kilátópont, sajnos ez sem fér már bele nekünk a mai napunkba, mint például az Antelope Island sem, ahova nagyon szerettünk volna kimenni, de annyira kicsi és rövid az időnk, amit itt tudunk tölteni, hogy sajnos vannak dolgok, amit ki kell, hogy hagyjunk. De azért is jöttünk ide el, hogy legközelebb mit kell még megnéznünk. Egyébként a város nagyon tetszik nekünk. I'm sober. You make me lonely when I'm by myself. És akkor megint kipróbáltunk, most már másodjára, egy ilyen Raising Cane's-t, ilyen chicken finger, olyan, mint a KFC-ben, ilyen csirkemelfalatok vannak benne, van hozzá coleslaw, ez a ilyen amerikai káposztasaláta, egy hatalmas nagy ilyen üdítő, ezt te választott ki tulajdonképpen, de kérhetsz limonádét is, van nekik házi limonádéjuk itt a Raising Cane's-nél, és tulajdonképpen ez is ilyen csirkés étterem, mint egy KFC, vagy mint a Chick-fil-A itt Amerikában, és nekünk ez nagyon ízlik, ilyen jó kis ropogós kis bunda van rajta tulajdonképpen, és nagyon kedvesek voltak. Először ilyen tök fura környéken jöttünk végig, volt egy csomó ilyen hajléktalan az utcákon, és akkor azt mondtuk, hogy úristen, milyen emberek fogják ezt csinálni, és közben meg annyira rendesek voltak itt, azt a mindenit, hogy mikor még kijöttünk, még akkor is megköszönték, hogy jöttünk. Nagyon szimpatikusak voltak, biztos, hogy még az amerikai jutunk során be fogunk menni ilyen helyre. Na és akkor most már innen a nagy sóstó mellől jelentkezünk. Ott van, mellettünk megy az autópálya, a parkoló az arra van, $2 kell fizetni, hogyha valaki leszeretne parkolni és meg szeretné nézni a tavat. Megéri, mert nagyon szép látvány egyébként, nagyon jól néz ki innen. És 2 információ még a tóról. 120 km hosszú és 45 széles a tó. Szóval ezt a tavat Amerika holtengerének is szokták nevezni, és amikor túl nagy az asszály, akkor a szél behordja a parton kicsapódott sót a városba, ezzel nagyon megkeseríti az ott élők életét, és nagyon-nagyon rontja a levegő minőségét. Ez a világ 8. legnagyobb végtava, azért végtó, mert a víz az nem folyik le sehova, viszont 3 folyó is táplálja, és hatalmas a vízgyűjtő területe. Now my body's aching. I'm tired of dwelling in the dark. It's just that my heart can't take it. I didn't know what it would cost me when I let you go. I feel alone, and I'm just singing. It should have been you. And
another time, another place, I just know. Ez itt a Bonneville-i tulajdonképpen medence, ez a hatalmas nagy, kiszáradt, sósvízű tó volt itt, és nagyon sok versenyt, illetve gyorsulási versenyt, sebességrekordot itt ebben a kiszáradt vízű sós medencében tartottak és tartanak. Egyébként nagyon erős szél fúj jelenleg is, és ahogy az autópályán jöttünk, ki is volt táblázva, hogy borzasztó erős szél van itt a medencében, illetve a környéken. Itt egyébként láthatjátok, hogy van víz is, és ott mögötte tiszta só az egész terület. És itt állította fel annak idején az a bizonyos Indián nevű motor a sebességrekordot. Ti láttátok már ezt a filmet? Több száz kilométer hosszú egyébként ez a hatalmas nagy sós medence, és ebből mi is egy picit megtapasztalhattuk, hogy milyen hatalmas nagy méretei is vannak, hiszen több mint egy órán keresztül folyamatosan 85 mérfölddel csak és kizárólag nyílegyenesen jöttünk, és még nincs vége. És ahogy utunkat folytatjuk, jelenleg még Utah államban vagyunk, de ma vissza fogjuk nyerni az elvesztegetett 1 óránkat, és már Nevadában fogjuk tölteni az éjszakát, és haladunk San Francisco felé. It should have been you. Another time, another place, I just know. Srácok, és akkor itt ért véget a tegnapi utunk, újra visszatértünk Nevadába, újra visszanyertük az általunk várt, említett 1 óránkat, amit még pár nappal ezelőtt elveszítettünk, és hát egy olyan kisvárosban aludtunk, ami tulajdonképpen a semmi közepén van, és egy kaszinó hotelben aludtunk, hiszen Nevada a kaszinókról szól, nem de? Volt egy kis problémánk a tegnapi esti lezárással, hiszen azt hittük, hogy elveszítettük az összes felvételünket a tegnapi napról, mert volt egy kis probléma a memóriakártyával, de ma sikerült ezt orvosolni. A holnapi videót egyébként innen fogjuk folytatni, Elknowból, innen indulunk tovább San Franciscóba. Tartsatok velünk akkor is, köszönjük, hogy megnéztétek, lájkoljatok, kolompoljatok, és találkozunk a következő videóban. Szevasztok! We went head first into the waves. We